lesz a jó. Kezedet ezt így tesszük szépen. Kész is vagyunk. Utolsó fotó az elhuncsról. Szabad ezt. Nálunk is vannak halottak. Eljössz? Fagyott lent a föld. Ott várnak hetek óta temetetlenül. Szállás kell neki. Maradhat. Volt zaj az éjszaka. Fél a sötétben? Mi volt ez? Mindenhol ott vannak. Hónapok óta hallom a sóhajtozásukat. Nem emberi hangok azok. Bent voltak a házamban éjszaka. Tetszik tudni, ki lehetett az? Nem lett volna szabad ide jönnöd. Most már ránk is haragszanak.